Hi guys, so today my dad will be buying me a horse from the horse sale bazaar thingy. So I usually only buy horses when there's a bazaar around because I'm pretty broke in the game. But I asked my dad which one he wants, like in advance, and he said this one. So I might have to subtitle certain parts of this video, but yeah. So as a story ring szeretném. Mi legyen a neve? Whoa, okay you guys. Wow. Let's go ahead and buy lady. Welcome home, lady. Oh my goodness. Aww. Guys, it's so cute. Okay, let's enter just the stable. And let's see. Let's see the damage caused to her bank account. 600 star coins. Oh my goodness, you guys. Okay, that's fine. That's fine. Okay, let's go coffee pick up. Hey, don't go yet, father. Still have some stuff to do with this video. So we're gonna go to the stable. No, nézzük csak. Oh, hello, lady. Jaj, de szép. Oh. De még sose volt ilyen pacim, szóval nagyon örülök, hogy őt választottad. No, várj, először is levesszük a patkóját. A few moments later. Ja, itt van. Na, nézzük meg a járásmódjait ennek a cukkancsnak. Na nézzük, szóval így néz ki a séta. Hello! Így néz ki, hogy sétál. Így néz ki, hogy üget, ami a legszebb szerintem. Nagyon cuki. Így néz ki, amikor vágtázik. Jú, ez nagyon szép. Amikor gyorsan vágtázik, akkor meg így néz ki. Vagy galoppozik, bocsánat. Ez nagyon-nagyon cuki. Apa, rohadt jót választottál. Szóval köszi! Legközelebb is választhatnál te! So that was it, you guys. Thank you for watching today's video.